Sziasztok, én Lucky vagyok! Kit érdekel? És ebben a videóban... Egész éjjel inni fogunk. Hát, mutatok valamit nektek. Gyertek! Na és már itt is vagyok. Dunától kell... Sokszor szerény vagyok. Ha én valamit szeretek magamban, az a szerénység. Nem igazán szoktam az az ember lenni, aki mindig csapatja a balhét. Gyertek, basszusok, 11-szer, gyertek! Amelyik közelít, egyből úgy nyakoszolom, hogy itt vérzik el! Na nézzük meg, mi van. Na melyik a lábot köz? Robi, figyelj, kérlek, Melyik ülj a le! lábot köz? Kicsi kocsi bum bum, ő cserben sose hagy! Bum bum, kicsi bum bum, kicsi kocsi bum bum, kicsi kocsi bum bum, yeah! Igazából szavakból elég nehéz azt önteni, hogy milyen érzés az, amikor ennyi több tízezer ember várja a videóidat, nézi a videóidat. Ez mintha egy álom lenne. Felismer az utcán, oda jön hozzád beszélgetni, képet kérni, aláírás kérni, és pont ma, ezen a napon jött össze a 3 feliratkozó. Amiben szeretném megköszönni a 10 megtekintést és a 2 feliratkozót. Ez ugye nagyon nagy érzelem nekem, az nem semmi, főleg, hogy nemrég kezdtem. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki feliratkozott, és... Lucky voltam. Sziasztok!